Sziasztok! Bárcsak tudtam volna egy bő évtizeddel ezelőtt, amit ma tudok. Gondolom ti is néha hasonló következtetést vontok le a múltban elkövetett ballépéseitekből. Akik ismernek, azok tudják, hogy hajlamos vagyok a saját fejem után menni, szóval ti, kedves barátaim, legyetek nálam okosabbak. Amellett, hogy a szükséges tapasztalat hiányzott, bárcsak lettek volna olyan termékek, mint például a Kinki Studio EX M1 Plus erősítőn, vagy a mai videó főszereplői, az AIHIMA vadonatúj A70 Mono erősítői, amivel szerintem igen magasra tették a mércét a hasonló TPA chippes erősítőket gyártó cégek mezőnyében. Hogy mi volt a hiba, amit elkövettem, illetve hogy miért nyűgözött le az AIHIMA A70 Mono, azt nem sokára megosztom veletek. Bizonyára köztetek is van olyan, aki szembesült azzal a problémával, amivel én is, hogy szerettetek volna egy jó sztereórendszert, de emellett néha napján egy jó filmet is megnéznétek térhatású hanggal. Ezen a ponton rögtön felmerül néhány lehetőség. Az egyik, hogy hoztok egy felnőtt döntést, és eldöntitek, hogy mi a fontosabb, a jó zene, vagy a jó film. Tehát vagy egy sztereoerősítőt vesztek, és elengeditek a térhatású hangot, vagy egy házi mozi erősítőt vesztek, és elengeditek a jó hi-fi hangot. Inherens módon ugyanis egyik sem helyettesítheti a másikat, mindenképpen kompromisszumot kell kötni, bár elképzelhető, hogy lehet venni olyan házi mozi erősítőt, amelyen a sztereó zene is jól szól, de én még ilyennel nem találkoztam, vagy éppen indokolatlanul sokba került. A helyzet alapvetően az, hogy egy sztereó integrált erősítőben van egy vagy két tápegység és két végfok. A házimozi erősítőben meg ugye van valamilyen tápegység, meg annyi végfok, ahány csatornát az erősítő kiszolgál, tehát alapból 6, 8 vagy még ennél is több. Ellenben az integrált házimozi erősítőnek is bele kell férnie a standard hi-fi komponens méretbe, tehát fizikailag nem lehet beleépíteni sok független tápegységet, mert egyszerűen nem férnének el. Ezért fizikailag nem tud olyan szofisztikált lenni, mint egy sztereó erősítő. Persze a D-osztályú erősítők és a kapcsolóüzemű tápegységek használatával azért a probléma valamelyest kezelhető, de akkor is teljesen világos, hogy egy 300 000 forintos házimozi erősítő soha nem fog úgy szólni, mint egy hasonló árkategóriában mozgó sztereó erősítő, mert hát ilyen a kapitalizmus, és különben nem jön neki a matek. Szóval én először vettem egy házimozi erősítőt, ami a filmekre jó volt, de nagyon hervasztóan szólt rajta a zene. Vettem hát mellé egy sztereó erősítőt is, de mivel akkor már a házimozi erősítőben is benne állt a pénzem, ezért nyilván a sztereó erősítő tekintetében sem tudtam kimaxolni a lehetőségeimet, így bár a zeném már jobban szólt, de nem voltam 100%-ig megelégedve a végeredménnyel. Ráadásul a két rendszer egymástól teljesen függetlenül működött, nem lehetett integrálni őket egymással, és emiatt egy hangfal átkapcsolón keresztül kötöttem rá a front hangfalakat, hol az egyik, hol a másik erősítőre, ami nem volt túl kényelmes megoldás, és valószínűleg nem volt jó hatással a hangminőségre sem az átkapcsoló közbeiktatása. Szóval ezen a ponton meg kellett hoznom a saját felnőtt döntésemet, hogy mi a fontosabb. Nekem a zene volt a fontosabb, így hát a házi-mozi rendszeremet beszántottam. És ez volt az a hiba, amit elkövettem, mert ma már tudom, hogy vannak olyan sztereó erősítők, mint például a Kinkim, amelyet be lehet egy házi-mozi rendszerbe is integrálni, illetve vannak olyan olcsó D-osztályú erősítők, mint például az AIHIMA monoblokkjai, amelyekkel viszonylag olcsón és rugalmasan bővíthetem a sztereó rendszeremet a házi mozizáshoz úgy, hogy sem a hi-fi zenehallgatás, sem a házi mozizás tekintetében nem kell különösebben a hangminőséget érintő kompromisszumot kötnöm, vagy a kényelmes használatot feladnom. Hogy pontosan mire is gondolok, azzal még a videó végén megosztok veletek néhány gondolatot,
Minden esetre, akinek olyan sztereó erősítője van, amelyen van házimozi bypass bemenet, és hasonló dilemmával szembesült, mint én annó, akkor annak mindenképpen érdemes tovább nézni ezt a videót. Na de nézzük meg, hogy mit rakott le az AIHIMA az asztalra. Az előlap a szokásos letisztult industriális dizájnnal rendelkezik, amelyen 2 kapcsolót helyeztek el és 2 potmétert. A bal szélső kapcsolóval be- és kikapcsolni lehet az erősítőt, a jobb szélsővel pedig az XLR, illetve RCA bemenetek között lehet választani. A kapcsolók mellett egy-egy LED mutatja az aktuális üzemállapotot. A baloldali potméterrel a mélynyomó vágási frekvenciáját lehet állítani, amennyiben az erősítőt egy passzív szubládára kötnétek, a jobboldali potméterrel pedig a hangerőt állíthatjátok be. Az erősítő alján van egy süllyesztett funkcióválasztó kapcsoló, amelyen meghatározhatjátok, hogy passzív szubláda erősítőként vagy normál HiFi erősítőként szeretnétek-e használni az A70 monót. Ez utóbbi esetben a baloldali potméternek nincs hatása a rendszer hangjára. A készülékház oldalait bőségesen perforálták a jó szellőzés érdekében. A hátlapon egy XLR, illetve egy RCA bemenetet találhattok. Ez utóbbi felett van egy kapcsoló is, amellyel az RCA bemenet erősítését 6 decibellel megemelhetitek, amennyiben az erre a bemenetre kapcsolt forrás túl halk lenne. Aztán találtok itt még egy RCA szubláda kimenetet is, amelyre aktív szubláda köthető, és emellett van még egy potméter is, amellyel a kimenetre kötött aktív szubláda vágási frekvenciáját állíthatjátok be 40 és 200 Hz közötti tartományban. Ezt követi egy szabvány 3,5 mm-es 12 voltos trigger bemenet, szóval ha egy olyan előerősítőre vagy házimozi processzorra kötitek rá az A70 monót, amelyen van 12 voltos trigger kimenet, akkor az előerősítő vagy a házimozi processzor bekapcsolásával automatikusan illetve ki tudjátok kapcsolni az AIHIMA erősítőit is, akár távirányítással. A hátlapon van még egy pár hangsugárzó terminál és egy szabvány DC tápbemenet is, amelyre az erősítőhöz tartozó 48 volt 5 amperes gallium-nitrid tápot köthetitek rá. Nem meglepő módon az AIHIMA A70 Mono is a TPA3255-ös erősítő IC-re épül, amely ebben az esetben hit kapcsolásba lett konfigurálva, hogy a megfelelő tápegységgel szinte végtelenül nagy teljesítmény álljon a rendelkezésetekre. Az erősítő áramköri dizájnja viszont meglepően szofisztikáltan sikeredett és elég jó minőségű alkatrészekből épül fel. Gondolok itt például a Vima, az AudioGrade Nichicon vagy éppen a Rubicon kondenzátorokra, amelyekből egy tekintélyes méretű pufferbankot pattintott az AIHIMA a panelre. Felületszerelt Texas Instruments NE5532-es műveleti erősítőkkel van megvalósítva a hangszínszabályzás a szubláda erősítő üzemmódhoz. Rajtuk kívül van még egy 5532-es foglalatba építve is. Amennyiben nem kizárólag szubláda erősítőnek használjátok az A70 monót, akkor ezt az opampot érdemes mondjuk egy Sparkos Labs SS3602-es diszkrét opampra lecserélni, mert meghálálja a cucc, de egyébként ha ezzel szeretnétek kísérletezgetni, akkor szinte bármilyen a piacon lévő műveleti erősítővel kompatibilis lesz ez az erősítő, köszönhetően az opamp foglalat viszonylag alacsony, plusz-minusz 8 voltos tápfeszültségének. Az egyedüli, amire oda kell figyelnetek, az a készülékház korlátozott belmagassága. A panel alján található TPA3255-ös IC egy tenyérnyi tömör alumínium lemezre van felszerelve, amely segítségével a keletkező hőt a készülékház aljára továbbítják. A hűtés igen hatékony, az erősítő forszírozva és éppen hogy csak kézmeleg lesz, szóval nyugodtan egymásra lehet őket stackelni, ahogyan az a stock fotókon is látszódik. A korábban a csatornámban bemutatott A70-eshez hasonlóan az A70 Monóba is beépítették az úgynevezett post-filter feedback áramkört, amely segítségével alacsonyabb kimeneti zajt és torzítást érhetünk el, valamint a kimeneti LC szűrő nonlineáris viselkedését is kompenzálhatjuk vele, ami nagyon hasznos dolog, mert ennek a szűrőnek a pontos működését erősen befolyásolja az erősítőre kötött terhelő impedancia nagysága, és a PFFB ennek a negatív hatását is kompenzálja. Ennek egyik megnyilvánulása, hogy
korábban a TPA-3255-ösökkel épített erősítők magas tartománya számomra zavaróan ropogós, szemcsés és emiatt hosszú távon talán fárasztó is volt, amíg a PFFB használatával ez egy teljesen elfogadható szintre lett leszorítva. Az erősítő koppanásig tekert potméterrel is teljesen csendes, nincs semmi hallható alapzaja, még egy érzékeny hangfallal sem, valamint beilletve kikapcsoláskor szinte egyáltalán nem hallani pattogást. Szóval nagyon jó kis csomagot rakott össze az AIHIMA, ami technikai értelemben eléggé kikezdhetetlen, de természetesen azért próbálkoztam, és gondoltam, hogy megvizsgálom, hogy sikerült-e legyártani két egyforma erősítőt, amely a monoblokkok esetén elég fontos kritérium, ugyanis ha hasonló körülmények között a két erősítő nem egyformán teljesít, akkor az hatással lehet például a térleképzés pontosságára. Gondoljatok csak abba bele, hogy mennyi problémát tudna okozni már csak az, ha nem egyforma hangerőn szólal meg a két oldal. Szóval fogtam az erősítőket és csutkára tekertem a hangerőpotit, ami praktikusan olyan, mintha azokat egy vezetékkel helyettesítenénk. Ezután ugyanazzal a bemeneti forrással és ugyanazzal a kimeneti terheléssel rájuk küldtem egy 1 kHz-es színuszjelet, majd az előerősítőt úgy állítottam be, hogy olyan 2 volt legyen a mérhető feszültség az egyik A70 mono kimenetén. Ezután ugyanezekkel a beállításokkal bekötöttem a másik dobozt az előző helyére, és ott is lemértem a kimeneti feszültséget. A különbség a két oldal között 80 mV, azaz körülbelül 300 decibel milliwatt, ami egy meglehetősen kicsi eltérés, és jól mutatja, hogy az AIHIMA tud két tökéletesen egyforma erősítőt gyártani, és a minőségbiztosítás is rendben van. És akkor forduljunk is rá a szubjektív hangminőség elemzésére. Amit a Stereo A70-esnél elmondtam, az részben itt is igaz, tehát megvan az erő és a kontroll, és valószínűleg otthoni körülmények között nem nagyon tudjuk ezt a kis erősítőt olyan helyzetbe hozni, amit ne tudna megoldani. Ami viszont határozott különbség, hogy a felső-közép tartomány mintha egy kicsit hangsúlyosabb lenne, ami miatt a részletgazdagság megnőtt, és a hangszerek kontúrjai is élesebbek lettek. Candace Springs Talk to Me című számában az énekesnő ezúttal sokkal több érzelmet képes közvetíteni. Ezt én az oldalanként dedikált tápegységnek tudom be, mint ahogy azt is, hogy a színpad kiterjedése és a hangszerek szeparáltsága a kinki erősítőm közelében mozog, legalábbis az AB tesztek során vért izzadtam azon, hogy a kinkit jobbnak találja milyen szempontból. Sajnos a TPA-3255-ös IC-k és a velük együtt használt passzív kimeneti LC szűrő rákfenéje itt is tetten érhető, bár sokkal kisebb mértékben van jelen köszönhetően a PFFB áramkörnek. Ez elsősorban a magas tartomány tisztaságát és mennyiségét érinti, amelyek attól függően változnak, hogy milyen hangsugárzóra kötjük rá az erősítőt. Na most nem kell persze itt ég és föld különbségekre gondolni, és az is igaz, hogy ez a hatása a visszacsatoló áramkörnek köszönhetően teljesen tolerálható mértékűre lett visszaszorítva, de azért még mindig ott van. És hogy azért mondjak valami kritikát is, hiszen tökéletes termék nincsen, az erőlapon található baloldali potméter segítségével nehéz beállítani a mélynyomó pontos vágási frekvenciáját, mivel nincs semmilyen skála az előlapra nyomtatva, ami ezt segítené. Aztán a 12 voltos trigger bemenet nagyon jó dolog, de kellene, hogy legyen 12 voltos trigger kimenet is az erősítőn, hogy tovább lehessen azt fűzni. Már egy 5.1-es rendszer esetén is 6 darab A70 mono végfokot kell egymás után bekapcsolni, de ha a házimozi processzoron csak egy trigger kimenet van, akkor gyárthatunk hozzá egyedi kábeleket, hogy a kapcsolójel eljusson mind a 6 erősítőbe. Mennyivel egyszerűbb lenne, ha ehelyett egymás után fel tudnánk fűzni őket. Végül, és ez igazából nem is egy hiba, hanem inkább egy feature request, lehessen a mélynyomóval tehermentesíteni a többi hangsugárzót a rendszerünkben. Tehát például, ha a vágási frekvenciát 100 Hz-re állítjuk, akkor az alatt minden menjen a mélynyomóra, afelett pedig a többi hangsugárzóra. Így például, ha egy pár polcsugárzót használtok egy mélynyomóval, akkor a mélynyomó tehermentesíteni tudná a polcsugárzókat azzal, hogy nekik nem kell az igazán mély hangokkal foglalkozniuk, és így összességében az egész rendszer jobban szólhatna.
Szóval, ha 10 évvel ezelőtt létezett volna az A70 Monóna, és lett volna egy olyan házimozi bypass bemenettel rendelkező erősítő, mint a Kinki, akkor egy ütős, hibrid, sztereó és házimozi rendszert tudtam volna építeni magamnak, ami kényelmesen használható, és mind zenehallgatásra, mind filmnézésre a lehető legjobb minőséget nyújtja a pénzemért. A házimozi bypass bemenet ugye azt tudja, hogy az erre a bemenetre kötött házimozi processzort közvetlenül az erősítő végfokjára csatlakoztatjuk, így a front hangsugárzók hangerejét nem a sztereó erősítőn lehet állítani, hanem magán a processzoron a többi csatornával együtt. Tehát ha filmet szeretnétek nézni, akkor bekapcsoljátok a processzort, ami a 12 voltos trigger kimenetén keresztül bekapcsolja az A70 mono végfokokat is, majd a Kinkin átállítjátok a bemenetet a HT bypassre, és innentől minden csatornát és az összes erősítőt a rendszerben a házimozi processzor vezérel. És ehhez a művelethez fel sem kell kelnetek a kanapéról. De mivel az A70 Mono amúgy is elég potens hifi erősítőnek is, ezért aki most kezd bele ebbe a hobbiba, elkezdheti mondjuk 2 A70 monóval, és építhet belőlük egy fasza sztereó rendszert, aztán ha házimozizni is szeretne, akkor később tud vásárolni további A70 mono erősítőket a többi csatornának, illetve egy házimozi processzort, ami az egészet vezérli. Tehát teljesen az igényeitek szerint megvalósított és modulárisan bővíthető rendszeretek lehet később, legyen szó 2.0, 2.1, 2.2 vagy 5.1 csatornáról. A kombinációk száma nagy, és a bővítésnek csak az anyagi lehetőségeitek szabhatnak határt. Ez az a rugalmassága az AIHIMA A70 Monónak, ami igazán lenyűgözött engem. És amennyiben titeket is, akkor az AIHIMA A70 Mono erősítőket $146 per darab áron megvásárolhatjátok a leírásban található linkek segítségével. Ennyi mára, ha van véleményetek ezzel a videóval kapcsolatban, akkor azt osszátok meg a videóm alatt, vagy a csatornám Discord szerverén. Ha szeretnétek még sok hasonló tartalmat látni, akkor ne felejtsétek el lájkolni ezt a videót, illetve iratkozzatok is fel a csatornámra, amennyiben ezt még nem tettétek meg. A csatornát támogathatjátok Patreonon, Paypalon vagy Buy Me a Coffee-n. Ezeken felül közvetlenül a YouTube-on keresztül is küldhettek adományokat a videóm ablaka alatti szuper köszönet gomb segítségével. Most már csatornatagságra is lehetőségetek van előfizetni, amely segítségével nem csak rendszeresen támogathatjátok a munkámat, de még bizonyos előnyökhöz is juthattok általa. Nem kell más tennetek, mint a videóm alatt található csatlakozás gombra kattintani, és kiválasztani, hogy havonta mekkora összeggel szeretnétek hozzájárulni a csatornám működéséhez. A kapcsolódó linkeket és információkat mindig megtalálhatjátok a videóim leírásában. Köszönöm szépen a mai figyelmeteket, nem sokára újra jelentkezem.